hanem együttműködésre. Nem gyöngeséget jelent, hanem erőt. Hiányzik belőlünk ez a lelki, láthatatlan kötőanyag, mely mint a cement a téglát, embert emberhez tapaszt, és alkalmat ad ezzel jóféle szellemi erőknek, hogy maradandót alkothassanak Isten dicsőségére és az emberiség javára. Nézzétek a szívetekbe karácsony szemmel, őszinte és becsületes lélekkel. És ha azt látjátok az önkeresés során, hogy szíveteknek valamely zugában rossz indulat, irigység, keserűség, vagy bármiféle tisztázatlan érzés lakozik valamely magyar testvéretekkel szemben, gyomláljátok azt ki gyorsan, mielőtt véglegesen és halálosan megmérgezné benneteket az életet. Nyissátok meg szíveteket minden ablakát, és ereszétek be oda a napfény, hadd pusztítson ki belőletek minden sötétséget ezen a karácsonyon. A cívódások, pártoskodások nemzetéből változzon át a szeretet nemzetévé, s lássátok meg, attól a pillanattól kezdve veletek lesz az Isten, megmaradásunknak, megmaradásotoknak, a magyar sors jobbrafordulásnak ez az egyetlen lehetősége. Világos, emberi, magyar és egyedül választható adventi program. Önvizsgálatot tartani, szeretni, szeretetet megvallani, mert szeretetben élni nem gyengeség, hanem a legnagyobb erő, mérhetetlen biztonság és pótolhatatlan boldogság. Ismerősek ugye ezek a gondolatok. Szent Pál szavai csengenek vissza benne, a szeretet dicsőítő, szeretet himnuszból. Szólhatok az emberek vagy az angyalok nyelvén, ha szeretet nincs bennem. Csak zengőérc vagyok, vagy pengő cimbalom, lehet profétáló tehetségem, ismerhetem az összes titkokat és mind a tudományokat, hitemmel elmozdíthatom a hegyeket, ha szeretet nincs bennem, mit sem érek. Szétoszthatom mindenemet a nélkülözők közt, odaadhatom a testemet is égő áldozatul, ha szeretet nincs bennem, mit sem használ nekem. A szeretet türelmes, a szeretet jóságos. A szeretet nem féltékeny, nem kérkedik, nem is kevés. Nem tapintatlan, nem keresi a maga javát. Nem gerjed haragra, a rosszat nem rója föl. Nem örül a gonoszságnak, örömét az igazság győzelmében veli. Mindent eltűr, mindent eltiszt, mindent remél, mindent elvisel. És a szeretet nem szűnt meg soha. Ma még csak tükörben, homályosan látunk, akkor majd színről színre. Most még csak töredékes a tudásom, akkor majd úgy ismerek mindent, ahogy most engem ismernek. Addig megmarad a hit, a remény és a szeretet, ez a három, de közülük a legnagyobb, a szeretet. Kedves hevesi lakosok, kívánom önöknek szeretteik körében eltöltendő áldott karácsonyt, és valamennyi álmuk beteljesítő, egészséget hozó, békés boldog új esztendőt, amelynek legyen vezérfonala a szeretet. Oh,
Nagyon sok szeretettel köszöntöm mindannyiójukat. Hálára indítja a szívünket, hogy ilyen hangos és zajos vasárnapon, mint advent negyedik vasárnapja, vagy ahogyan a kereskedelemben mondják, ha jól tudom, arany vasárnapon, mint